Tisztelettel köszöntök mindenkit a Bold Truth About Hungary, talán úgy fordíthatnánk magyarra, hogy a valódi igazság, az egyenes igazság Magyarországról című podcast folytatásában. Kis technikai szünetet tartottunk a magyar elnökség alatt, és hagy ismételjem meg, vagy hagy mondjam el, hogy a mai adást, illetve a mai beszélgetés is annak jegyében vesszük föl és folytatjuk, amit angolul is mindig el szoktunk mondani, mindig arról beszélünk, és úgy beszélünk, ahogy gondoljuk, és mindig úgy gondoljuk, ahogy mondjuk. Tisztelettel köszöntöm Szájer Józsefet, a Szabad Európa Intézet igazgatóját a mai beszélgetésben. És micsoda pikantériája a beszélgetésünk napjának, vagy nem is az apropójának, hogy úgy beszélgetünk veled, talán tegeződhetünk, hiszen régóta ismerjük egymást, hogy miközben te a Szabad Európa Intézet igazgatójaként egy új kezdeményezés tartalommal való megtöltéséért és felépítéséért felelsz. Épp most szüntetik meg a Szabad Európa Rádiót, illetve az azt fenntartó intézményrendszert egy olyan lépéssorozat elemeként, amelynek az a célja, hogy felszámoljon valami egészen fura amerikai kísérletet, aminek az elmúlt néhány évtizedben a tanúi lehettünk. Én emlékszem arról, amikor gyerek voltam, a nagyszüleimnél szoktak nyaraltatni, és a nagyapám, aki egy parasztember volt, nagyon haragudott a kommunista rendszerre, mert elvették tőle a földjét, pont abban az időben, amikor éppen kezdett volna a hadifogság után rendbe jönni. Ő mindig azt a sípoló hangot emlékezteti számomra, mert az egész faluban egyébként, de az ő házukban, a nagyszüleimnek a házában biztos, hogy a Szabad Európa szólt, Szabad Európa Rádió. Egy kommunista rendszerben ennek volt ereje, volt jelentősége. Persze mindenki tudta, hogy a Szabad Európát hallgatja, végig kellett volna csak sétálni a falunk főutcáján, de valójában erről nem lehetett mégsem beszélni. És akkor volt óriási jelentőség annak, hogy megszólalt az a két szó, hogy Szabad Európa. Az, amiben a magyaroknak hosszú évtizedekig nem volt lehetősége. Egészen a rendszerváltozásig ez a rádió betöltötte a hivatását. Én emlékszem, amikor a Fideszt alapítottuk, akkor a Szabad Európa volt az első, amelyik tudósított erről az eseményről, 1988 áprilisában. Még fülemben is hallom azokat a szavakat, vagy azokat a mondatokat, amelyek ennek kapcsán elhangzottak. Egészen más típusú tudósítás volt, mint amit egyébként az akkori kommunista rendszer mondott rólunk. De ott abban a pillanatban, amikor 1990-ben megalakult az első szabad országgyűlés, aminek én is tagja voltam, akkor ennek az időszaknak vége volt. Schnitt. És innentől fogva semmi értelme és jelentősége nem volt, hogy amerikai adófizetők arra fordítsák a pénzüket, hogy valamiféle módon befolyásolják a tőlük egyébként sok ezer kilométerre levő magyar embereknek a gondolkodását. Márpedig néhány éve az amerikai baloldali vezetés ezt vette a fejébe, mert annak idején hamarosan megszüntették aztán a Szabad Európa Rádiót a 90-es években, de úgy érezték, hogy itt az idő arra, hogy újból bele szóljanak ezekbe a dolgokba, és megindították ezeket az adásokat. Nem hiszem, hogy túl hallgatott lett volna Magyarországon ez a rádió, azzal büszkélkedtek, hogy ez a szabadság hangját jelentette, az amerikai nagykövet is verte a mellét emiatt, de ez egy teljesen értelmetlen befektetés volt. Azt is mondanom, hogy egyik legértelmetlenebb befektetés, amit tehettek. A magyar emberek tudják, hogy milyen körülmények között élnek, nem kell Amerikából megmondani nekik azt, hogy mi van, mert ez a rádió természetesen nem arról szólt, hogy mi van Amerikában, hanem arról akar beszámolni, hogy mi van Magyarországon egy eléggé torzított tükörben. Nem errefelé akarom vinni majd a beszélgetést, mert a témánk az csak érintőlegesen fog ezekkel a kérdésekkel foglalkozni, de nyilván a USAID pénzek eredetét, felhasználását más intézményekkel, pénzügyi és szellemi forrásokkal való összefonódásában, amelyben egyébként maga a Szabad Európa Rádió is értelemszerűen megjelenik, az kiderült, hogy az új adminisztrációban, és erre a mostani beszélgetés előtti kis kávézásunkkor már beszéltünk, hogy Marco Rubio néhány nappal, héttel az adminisztráció hivatalba lépése után önmaga is úgy minősítette, hogy valójában
arra sem volt alkalmas, vagy kimondottan nem volt alkalmas arra, hogy az Egyesült Államok nemzeti érdekét képviselje, hiszen egy olyan átideologizált, woke, bárminek is nevezzük kultúra vagy ideológia részeként tette, amit tett, aminek hát minimum erősen megkérdőjelezhető, hogy egyáltalán az Amerikai Egyesült Államok nemzeti érdekeihez, vagy ugye általában a világból elfoglalt, ha úgy tetszik, nemzetállamként elfoglalt szerepéhez képest milyen értelme volt. Mivel ma már az internet korában élünk, ezért nyilvánvalóan tudjuk, hogy miket mondott az amerikai média Amerikáról, és milyen módon ideologizálta, milyen módon tette a világ abnormalitását, őrültségeit standardé, kötelezővé, vagy az embereken mindennapokban számon kért, vagy kikényszerített gondolkodásmóddá. Ez a gondolatrendőrségnek nagyon tipikus, nagyon sajátos formája, ahol az emberek nem úgy gondolkodnak, ahogyan azt a főirány megszabja, akkor megpróbálják kényszeríteni gondolkodással, elbocsátással, az egyetemek megszállásával, stb. Gyakorlatilag ezt importálták külföldre. Ez nem Amerikának az az importterméke, amelyikre leginkább vágyott volna a világ. Amerika sok mindenben tud segíteni bennünket, a szabadság hazája, a szabad vállalkozásnak a hazája, a versenynek a hazája, egy nagyszerű kultúra, de azt gondolom, hogy a legrosszabb, legprimitívebb, legideológikusabb és legmerevebb részét kaptuk meg mi ebből. Valóban nem az amerikai érdekeket szolgálta ez. Én amerikai adófizetőként 1 centet nem adtam volna erre. Hát főleg annak fényében, hogyha mondjuk Fukuyama azt tudta mondani, hogy a történelem véget ért, és hogy ebből a felfogásból próbálták ezt az egész ideológiát alátámasztani. Pont ezért csinálták, mert azt gondolták, ha véget ért, akkor innentől fogva minden szabad, mert minden jó lesz. Hát ez súlyosan csődöt mondott. Én egyébként annak idején, amikor gyerek voltam, egy általános iskolás, meg gimnazista, nagyon sajnáltam ezt a kommunista nézetet. Mindig elmondták nekünk, hogy a történelem véget ért, mert a szocializmus, a kommunizmus a legmagasabb történelmi fok, innentől fogva már vége a történelemnek. Hát Fukuyama ugyanezt mesélte nekünk. Mi itt Közép-Európában nem esszük meg ezt a maszlagot már, hiszen mi már átéltük a hasonló jellegű dolgokat, és hát természetes kételyt táplálunk mindennel szemben, amit úgy akarnak nekünk eladni, mint ami megváltja a világot. Hát talán ebből is táplálkozik egyébként nyilván a Fidesz megalakulása, a 90-es évek tapasztalatai, az ezredforduló picit keserű tapasztalata, jó kormányzás, talán kevesebb figyelem a politika csinálásra és a választások elvesztése után, hogy most olyan kérdéseket próbálok feltenni, ami nem csak egy intézet igazgatójának, hanem talán mondhatjuk, hogy az elmúlt 3 évtized egyik legtapasztaltabb magyar politikusához is intéznék, hiszen nem titok, az új alaptörvény létrehozásában, azóta az alkotmányhoz kapcsolódó különböző módosítások, illetve hát a ránk helyeződő, vagy rajtunk lévő nyomás okán újra és újra felvetődő kérdések megválaszolásában rendszeresen kikérik a véleményedet. Ezt egyébként a Szabad Európának az új folyamába sitokszóként mondanák. Igen, de ezzel már nem kell foglalkozni. Hadd indítsak onnan a beszélgetés lényegét tekintve, amely arról a témáról, arról a kérdésre fókuszálva, amit a Magyar Nemzetben egyébként a közös rovatotok kapcsán, G. Fodor Gáborral lesz egy közös rovatotok, ugye Magyarország magára talált címmel jelentettél meg, amelyben én nagy örömömre megtaláltam azokat az érveket, azokat a fundamentumokat, amelyeket magam is szoktam használni egyébként a nemzetközi sajtóval, ide látogató külföldi politikusokkal, vagy úgy általában kontextuálisan kell elmagyarázni a Magyarországon folyó változások lényegét, magam is használni szoktam. Saját tapasztalatod is, hogy a miniszterelnök 6-8 évvel ezelőtti egyik megnyilvánulása kapcsán beszélsz azokról a pillérekről, amelyeken az új magyar kísérlet, ha lehet így fogalmazni, Magyarország magára találása tulajdonképpen nyugszik, ami részben meg is magyarázza, de mindenképpen alapokat ad annak a politikának a folytatásához, kivitelezéséhez, de mindenképpen megértéséhez is, amely Magyarországot most így a kirakatba tette, illetve súlyánál, méreténél magasabban értékelteti a világban, hogyha körülnézünk, különösen konzervatív körökben. Igen, hát hogyha azt nézzük, hogy éppen már csak pár hét van hátra addig, hogy a Orbán Viktor
kormányainak az ideje betöltse a 15-öt, 2010 óta. Volt előtte is egy 4 éves periódus, amikor az alapokat rakták le, de egy 15 éven folyamatosan tartó kormányzás esetén azt gondolom, hogy már nem csak a jövőre való elképzeléseket lehet lemérni, nem csak terveket, reményeket, vágyakat, hanem 15 évnek a teljesítményét is. Persze, hogyha úgy vesszük és összehasonlítjuk az európai, nyugat-európai szokásokkal, ma már a kormányzás ez egy ilyen nagyon pragmatikus tevékenység, ahová nem szokás elveket, hosszú távú eszméket beleilleszteni. Ebben biztos, hogy nagyon eltértünk a nyugat-európai mostani pragmatikus, bürokratikus szokásoktól, mert az a néhány cél, amit kitűztünk, hogy egy saját maga lábán megálló, nem eladósodott ország legyen Magyarország, azt, hogy megfordítsuk a demográfiai zuhanást Magyarországon, azt, hogy probléma megoldó, válságkezelő, cselekvőképes kormányzás legyen, ehhez hosszú távú célokat kell kitűzni, olyanokat is, amelyek adott esetben egy-egy cikluson tovább mennek. Optimisták voltunk, és persze sikerült is továbbvinni ezeket, hiszen a polgároknak azt gondolom, hogy tetszett ez a fajta kormányzás, ez a jövőt tételező kormányzás, amelynek az egyik legfontosabb jellemvonása, és szerintem erre utaltál, az, hogy a különböző intézkedések egy irányba húznak, és egymással összefüggenek. Tehát van néhány pillérje ennek a politikának, amelyet mindig figyelembe kell venni a legkisebb döntésnek a meghozatalánál is, hogy érvényesíteni kell a szempontot. Az imént említett demográfiai szempont, az nem mehet szembe a gazdaság megújításának a szempontjaival. A versenyképesség alapvető kategória, a családoknak a támogatása az nem egy olyan elv, amit ki lehet hagyni bármelyik intézkedésből. És minden egyes fontos dolog, amit, hogyha visszanézünk az elmúlt időszakban, mondjuk vegyük a rezsicsökkentést, tehát a közszolgálati díjaknak a lakosság számára való hozzáférhetőségének a biztosítását, egyszerre 3 vagy 4 célt fogalmaz meg, nem pusztán egy intézkedésről van szó, vagy amikor Magyarország kerítést épít a déli határaihoz, mert meg akarja védeni az országot az illegális bevándorlástól, akkor is egyszerre érvényesülnek a demográfia céljai, egyszerre érvényesülnek a biztonságnak a szempontjai, tehát ezek összerendeződnek, és aztán a végén 15 év múlva visszatekintve azt látjuk, hogy itt elképesztő fontos dolgok történtek, olyan fundamentumokat, olyan sarokköveket raktunk rá, amikre aztán a jövőben lehet tovább építeni, és mindennel összefügg. Vagyis amikor példának kínáljuk ezeket más országoknak, hiszen most éppen nagyon divatos Magyarországot másolni, nem mindig volt ez így, nemrégiben unortodox gazdaságpolitikának mondták a magyar politikát, de most ez van, akkor mindig hozzá kell tennünk egy lábjegyzetet, és azt mondani, hogy ez nálatok, kedves spanyolok, amerikaiak, svédek, hollandok, csak akkor fog működni, hogyha hozzá fogjátok igazítani a saját országotoknak a körülményeihez. Mi megtanultuk, minket 20 éven keresztül, a rendszerváltoztatás 20 éven keresztül, 1990-től kezdve egészen 2010-ig mindenki megpróbált valamerre tolni, hogy ezt csináljuk, mindenki a saját modelljét alkalmazta számunkra, az Európai Unió vagy az IMF pedig olyan modelleket, amelyek még sehol az égvilágon nem hoztak sikert. És kitartóan nyomták, és hát mi meg józan gondolkodású emberek vagyunk. Azt a kérdést tettük föl, ha nem voltunk elég bátrak, akkor nem nekik, hanem magunknak, hogy miért működne valami 237-szer, hogyha előtte ugyanennyiszer nem hozta meg a sikert. Tehát nyugat-európai gondolkodásnak van egy egészen sajátos, bizarr fajtája, ami talán az elmeszesedésnek az egyik jele. Persze nem vonatkozik ez mindenkire, hiszen ott is van azért innováció, de az, hogy bürokratikus kormányzásról van szó, vagyis a szabályokat kell betartani. Rólunk is a jogállamiságot kérik számon, a szabályoknak a betartását.
viszont problémát nem tudnak megoldani. Fölmerül egy probléma, például a tömeges migrációnak a kérdése, vagy egy háború, ami itt van a keleti határainkon, és már 3 éve teszi tönkre Európának és a világnak az életét, akkor nem azt keresik, hogy hogyan lehetne ezt a problémát megoldani, hogyan lehetne ezeknek a rossz dolgoknak véget vetni, valami újat, valami innovatívat csinálni helyette, hanem követik a szabályokat, és úgy csinálnak, mint hogyha tennének valamit. A polgárok úgy lássák, hogy lázas tevékenységben vannak, miközben valójában látszat tevékenységet folytatnak. Ebben vagyunk mi mások, és szerintem a most hivatalba lépett amerikai kormányzat is ebben más. Ha lát egy problémát, akkor fogja, megnézi, körüljárja, mi lenne a legjobb megoldás, és belevág. Nem hezitál hosszú hónapokon, éveken keresztül, hanem megcsinálja. És nem biztos, hogy mindegyik sikerülni fog, sőt, biztos, hogy nem fog mindegyik sikerülni, de csak így lehet új dolgokat hozni, és így lehet másoknak is példát mutatni. Ezzel a módszerrel lett Magyarország szerintem példaértékű a világ számára. Egy dupla kérdés jutott ezzel kapcsolatban eszembe, ami az én fejemben a fókusz felé terel minket. Azt említetted, hogy a Nyugat-Európában a kormányzás egyfajta rutinszerű dologgá vált. Bár zárójelben jegyezzük meg, hogy inkább ilyen mindenki azt gondolja, hogy az úgy megy magától típusú dolog. Mondjuk ez egy német politikai kontextusban, most mondjuk a Covid előtti időszakra gondolok, ahol a nagy koalíció, meg úgy általában a pártok együttműködésének a rendszere úgy alakult ki, ahogy, vagy egy belga rendszerre, ahol az se tűnik fel egyébként, hogyha mondjuk 1,5-2 évig nincs kormány, de beszéltünk Hollandiáról és más, vagy Olaszországról. Ez az egyik véglet. A másik véglet viszont az, hogy megjelenik a helyette egy másik felfogás, ami egy ilyen, nevezzük imperialistának, de mindenképpen egy új szinten, tehát egy más dimenzióban jelenik meg, ugye ez az európai integrációból fakadó dolog. Hogy lehet az, hogy miközben mi tulajdonképpen ezt már az Európai Uniós csatlakozás előttől talán, de a csatlakozás óta mindenképpen ugyanazokat a számokat, ugyanazokat a tendenciákat, ugyanazt a valóságot nézzük, figyeljük és próbálunk reagálni, hogy Magyarországnak 2010-től az jutott eszébe, amiről elkezdtünk itt beszélgetni, és úgy reagál rá, hogy a pragmatikus oldalát erősíti és hozza vissza a nemzeti, ha úgy tetszik, konzervatív szempontokat az érdekérvényesítésbe, a nemzeti létbe, a helyi közösségek létébe, és miért nem jönnek mások is rá arra, hogy az a pótlék, amit az imperialista közelítés javasol, vagy állít, vagy elénk tesz, az egy hamis választás. Filozófiai értelemben hogyan lehetne ezt megragadni, és aztán kicsit talán beszélhetünk néhány praktikus eleméről is, tartalmáról is. Szerintem helyes leírása a nyugat-európai nemzetállamoknak, illetve tagországoknak is, hogy ott bürokratikussá, rutinná vált a kormányzás, részben a luxusból fakadóan, részben a problémák hiányából fakadóan, és amikor az igazi problémák először megjelentek, akkor azzal szemben tehetetlenül álltak. Vagyis azt is mondhatnám, hogy részben a választási rendszereik, részben a politikai kultúrájuk révén kialakult egy rituális kvázi kormányzás jellegű dolog, ahol igazából nem helyes az, hogyha valaki irányt szab, valaki kijelöl bizonyos célokat, stb. A dolgok mennek a maguk útján, és alakulnak, ahogyan alakulnak. Tehát nincs vezetése a tagországok szintjén. Ha végignézzük akár egyes országokat is, nagyon kevés komolyabb formátumú politikusról beszélhetnénk, vagy akinek egyáltalán meg lehet jegyezni a nevét manapság. Az Európai Uniónak a belépésével ezt nem csak egyel megemelték, egy szinttel, egy brüsszeli, strasbourgi szintre emelték, hanem egyben ott aztán végképp nincsen már semmiféle politikai irányítás. Ott már ennek filozófiája van, hiszen a különböző nemzeti akaratokat össze kell szőni, és természetesen mindig a legkisebb közös többszörösben tudnak megállapodni, ami azt jelenti, hogy egy néhány milliméternyi előrelépést lehet. Közben arról beszélnek, hogy milyen fontos, hogy közösen oldjunk meg olyan kérdéseket, amelyeket közösen jobban lehet megoldani. Magyarország számos esetben produkálta itt az elmúlt 15 esztendőben azt, hogy még azokban a kérdésekben is, ahol racionálisan valóban a közös fellépés hozott volna eredményt, gondoljunk például a külső határvédelemre, aminél nem baj, hogyha megosztozkodnak a költségeken, az erőn, a know-how-on, a tudáson. Még eznél is kiderült, hogy a
tagországi szinten lényegesen hatékonyabban lehet megvédeni a határokat az illegális bevándorlásról, mint azzal a látszattevékenységgel, amit Európai Unió csinál. Az Európai Uniós szinten már csak a bürokrácia marad. Mi nekünk van Magyarországon itt egy ilyen szavajárásunk Brüsszelre, ez pedig az, hogy az európai bürokraták, brüsszeli bürokraták. Ennél hitelesebb leírása nem nagyon van annak a politológiai, politikai, nemzetközi konglomerátumnak, ami Brüsszelben létezik. Ott aztán már végképp nincsen semmiféle vezetés, eljárások vannak, azokat kell követni, és aki nem követi az eljárásokat, azokat taszigálják, azokat bántják. Aki valamit akar, és hát hogyha valamit akar, akkor biztos, hogy bele fog ütközni néhány bürokratikus szabályba, azonnal elpusztítják, lefolytják a kezdeményezést. Így lett az Európai Unió egy ilyen kicsit a Brezsnyevi Szovjetunióhoz hasonló, mindenfajta megújulási készségét elvesztő, problémákat megoldani képtelen rendszeré. És akkor, és itt van a kérdés, erre rájön egy európai hatalmi rendszer, hiszen ezek a bürokraták hatalommal rendelkeznek ott Európában, ha javítani vagy jobbítani nem is tudnak az állampolgárok életén, de ártani tudnak, lassítani tudják a folyamatokat, akadékoskodni tudnak. Hát mit csinált az Európai Parlament, amely nevében parlament, de valójában az is egy bürokrácia. Mit csinált az Európai Bizottság hosszú évtizedeken keresztül, másfél évtizeden keresztül Magyarországgal szemben, szinte attól a pillanattól, hogy Orbán Viktor hivatalba lépett, állandóan megpróbálta akadályozni, hogy az, ami jó, amit az emberek akarnak, amit tömegesen szeretnének, az miért nem európai, az miért rossz, az miért nacionalista, miért szolgál partikuláris érdekeket, stb. És megakadályozni ezeket minden rendelkezésükre álló eszközökkel. Nem feltétlenül azért, meg gonosz emberek, hanem azért, mert békébe szerettek volna élni, másrészt pedig a hatalmukat ki akarták terjeszteni. Tehát egy ilyen európai impérium gyakorlatilag minden hasznosság tudatát elveszítve próbálja megmondani a tagországoknak, immár most nem a nemzetek egyenlősége, egyenjogúsága alapján, hanem azon az alapon, hogy aki nem lép egyszerre, nem kap rétest estére, tehát a különböző egyébként alanyi jogon járó Európai Uniós támogatásokat nem fogjátok megkapni abban az esetben, hogyha nem a birodalmi, bürokratikus szempontok szerint vagytok. Aki békében van, aki csendben végrehajtja ezeket az ukázokat, nem szól szám, nem fáj fejem alapon, azokat pedig beolvasszák, bedarálják ebbe a rendszerbe, és azok tűnnek deviánsnak, akik kívülről akarják ezt az egész rendszert valamilyen módon hatékonnyá, cselekvőképessé, arra alkalmassá tenni, amiért hát az európai adófizetők rengeteg pénzből ezt fenntartják. Mégis az egésznek van egy paradox vagy abszurd vetülete is. Hogy lehet az, hogy jutottunk odáig, hogy egy ilyen birodalmi kísérlet, ami erősen valóban egy ilyen organikusan fejlődő, nehezen megfogható döntéshozatali és egyéb rendszer működtetéséből is fakad, de egyúttal rendkívül átideologizált is, hogy ez ellen nem valamiféle balos vagy lánglelkű, progresszív fellépés látunk, hanem a konzervatívok álltak ennek az élére. Ugye ennek a március 15-ének az egyik kimondott, kimondatlan szlogenje, vagy vezérelve, az egy maroknyi lázadó a birodalom ellen, ami mi most már 15. éve élünk meg, hiszen azok az összeütközések, érdekkülönbségek, amelyek a nemzeti érdek és ez egyre markánsabban birodalmivá váló brüsszeli buborék között feszülnek, ezek először talán apróbbnak tűnő, bár ugyanakkor szimbolikus dolgokban jelentek meg. Médiatörvény, az alaptörvény, sarkalatos törvényekről folyó vita. Van-e annál abszurdabb dolog, hogy külföldről akarják megmondani, igen. hogy és aztán utána jöttek azok a példák, amelyek tulajdonképpen a Covid talán felgyorsított, a háború meg aztán hiperszonikus sebességre kapcsolt, ahol nyilvánvaló is látható, hogy ezeknek a birodalmi gondolatoknak egyetlen célja van, hogy manifestálódjon ez a birodalmi gondolat. Magyarán, amiről beszéltél az előbb, a tagállami akaratokat, jogrendszereket, képességeket, azt minden szempontból maguk alá gyűrjék. Hiszen ahogy nem akartak egyébként egységes európai fellépést a
migrációs válság tetőpontján, azóta már azt is akarják. Úgy kezdtek el akarni közös egészségügyi fellépést, közös gázbeszerzést, amikor ugye a szankciós politika okán elkezdett az égbe szökni az energiahordozók ára, most már közös fegyverbeszerzés van, és a többi, és a többi, és a többi, amelyben most már csak egyetlen gondolat nem vetődik föl Brüsszel részéről, hogy hol van ebben a tagállami érdek. Igen, és hát hogyha az ideológiai és a birodalmi gondolatnak az egymásra rakódását, vagy egymás lefedését elemezzük, akkor elég világosan mondhatjuk, hogy a baloldal megszállta tulajdonképpen ez a baloldali ideológia, alapvetően egy szélsőséges ideológia, megszállta az intézményrendszert. Ez a baloldalnak egy világos stratégiája volt. Talán legélesebben ez azon jön ki, ami a nemzetnek a kérdését mutatja. Ha valaki elmegy Brüsszelbe, ott a nemzet szitokszónak számít, a nemzeti érdek szitokszónak számít. Én oda jártam 16 éven keresztül, tehát tudom, hogy minden alkalommal arról beszéltek, hogy a háborúkat is a nemzetek okozták, egyébként nem, mert a német, meg a francia, Napóleon és hitleri birodalmi törekvések voltak ezek, vagy a sztálini, hogy ne hagyjunk ki senkit ebből a dologból, vagy vegyük bele akkor még a törököket is. Tehát igazából a háborúkat nem a nemzetállamok okozták, hanem azok, akik birodalmakat akartak építeni. És hát milyen kísértheties, hogy most is ők kerültek tulajdonképpen a háború oldalára, ők azok, akik a mindennapi józan észt félretéve, legalábbis elviekben emberek tömegének a lemészárlásához adják a nevüket vagy a biztatásukat. Tehát ilyen értelemben a baloldalnak vannak ezzel súlyos problémái. A baloldal nyíltan kimondta azt, hogy ők nem akarnak nemzeteket. Tehát az európai projektben egy ilyen kvázi a nemzetállamok meghaladásának a projektjét látják, és hát a nemzetek mindig reakciósak, a nemzetek mindig a múltba néznek, a nemzeteknek hagyományaik vannak, azok büszkék magukra, ennek következtében ezek nem nagyon passzolnak a baloldali nézetekhez, és sikerült egy ilyen ernyő szervezet, egy ilyen irányító birodalmi rendszert kialakítani, és hát bizonyos esetekben nagyon hatékonyan tudják irányítgatni, terelgetni a nemzetállamokat, és akkor nagyon finom voltam, mert Magyarország esetében itt nem a udvarias terelgetésre van szó. Hogyan lehet megállítani mindazt, ami történik? Mert napi élmény, illetve számunkra 15 év most már politikai napi élménye az, hogy ahhoz képest, ahogy 2004-ben ugye mi az Európai Unióhoz csatlakoztunk, tehát az akkori feltételekben, a szerződésekben foglalt alaptételekhez képest napi élmény a hatáskör elvonás, mármint hogy a tagállamok részéről az alkotmányosságukat is sértő egyébként hatáskör elvonás, újabb és újabb területek, újabb és újabb ötletek, mindenféle részben, direkt részben nyakatekert indokkal ezeknek a csorbítása, elvonása. Mert ebben az organikusan fejlődő rendszerben, amelyre utaltál, amely alapvetően egy bürokratikus nagy intézmény, illetve nagy mechanizmus, hol lehet megakasztani, hol lehet először csak mondjuk botokat vagy köveket dobálni a küllő közé, vagy megakasztani azokat a fogaskerekeket, amelyek mindenki talán attól fél, hogy ha akarjuk, hanem de beőrli a tagállamokat. Szerintem egy hétköznapi embernek lehet az az élménye, hogy bármennyire is hangosak vagyunk és állunk ki a saját igazunkért, ezek a folyamatok mégiscsak szinte megállíthatatlanul haladnak előre. Én mielőtt erre válaszolunk, egy lépéssel visszalépnék, mert hogy hol van itt Magyarországnak a missziója, miért vagyunk mi ennek az egésznek a középpontjában. Mi bot csinálta reformátorai vagyunk ennek az egész rendszernek, mi nem a világot akarjuk megváltoztatni, nem Európát akarjuk megváltoztatni. Mi a mindennapi kormányzásunk keretében, amikor értelmes dolgokat akartunk csinálni, beleütköztünk egy csomó értelmetlen korlátba, és ezeknek az értelmetlen korlátoknak a felszámolása keretében jutottunk el oda, hogy hát itt van fölöttünk egy olyan óriási erő, ami hát akadályozza a mi lépésünket, azt, hogy az ország helyes irányba menjen, az, hogy Magyarország jó ország legyen. És akkor itt jön a következő dolog, kimondtam a szót, az erő. Van kívül egy erő. Csak is az erő lehet az,
amely ezt meg tudja semmisíteni, hiszen ez erőt jelent, ez hatalmat jelent, befolyás jelent, folyamatos hatáskör porszívózást jelent, szívja el, és nincsenek tekintettel az uniót alapító szerződéseknek se a betűjére, se a szellemére, vonják el ezeket a hatásköröket. Te is említetted már az imént, hogy a Covid idején azt találták ki, hogy akkor egyrészt lépjen be az unió hitelt felvevő alakulatok körébe, másrészt pedig az egészségügy területeit, különböző beszerzéseiket pedig központosítsuk. Ez nincsen benne sehol a szerződésekben, az pedig, hogy ne lehessen eladósítani az uniót, az pedig kezdettől fogva az alapdolog volt, amit csak a 20-as évek elején, most néhány évvel ezelőtt fordította meg, azóta viszont csőstül jön minden héten, minden egyes következő negyedéves uniós csúcstalálkozó esetén el akarják adósítani, újabb adósságokba akarják verni az uniót, mert hát honnan lenne máshonnan pénz. Tehát ez az elvonás, ez a folyamatos elvonás ellen egy módon lehet föllépni, az erővel. És hát tulajdonképpen ebbe kezdtünk bele. Az erő az Európai Unióban egy politikai szervezet, bár erőteljesen elbürokratizálódott szervezet, a politikai rendszeren keresztül jön, vagyis az európai politikai pártok, azok mögött pedig az európai emberek kell, hogy ezt megteremtsék. És hiába próbálja a média, a hivatalos média, hiába próbálják ezek a szklerotikus intézmények, az civil szervezetek magukat a népnek, magukat a választóknak, az embereknek feltüntetni, valójában ő véleményük az nagyon durván eltér az európai emberekétől. Ezért kell lemenni, amit mi Magyarországon csináltunk, és mivel sikeresek voltunk Magyarországon, hogy valódi problémákkal foglalkoztunk, az embereknek a problémáival foglalkoztunk, ezeknek hangot adtunk, és ezért harcoltunk. Ezt kell most európai szinten végrehajtani. Most még ki akarnak szorítani innen, onnan, amonnan bennünket, de egy idő után ez az erő elég nagy lesz ahhoz, az emberek iránt való bizalom elég nagy lesz ahhoz, lásd Amerika, ott sem gondolták sokan, hogy ez lehetséges. Az emberek igenis kezükbe veszik a dolgok irányítását, és azoknak a politikai erőknek azok mögé az politikai erők mögé állnak be, akik hajlandók ezt az elszúrt, elhibázott, ma már minden tekintetében kártékony rendszert átalakítani és valami hatékonyabbá tenni, és Európát is úgy kell megcsinálni, nem birodalmi alapon, hanem nemzeti alapon kell. A nemzetek egyenrangú együttműködéseképpen volt egyébként a kezdetekben, amikor még 6 főből állt az Európai Unió, voltak olyan jelek, amelyek ebbe az irányba húztak. Azóta már régen nem itt tartunk, úgyhogy rengeteg réteg rárakódott erre, amit most le kell dobálni, ez nem lesz egy könnyű feladat. De ez nyilván a ideológiák, érdekek mellett szervezett szociológiai dolgok is állnak mögötte, hiszen egy létrehozott bürokrácia, ha előtt állnak a lehetőségek újra és újra, ki fogja termelni magából ezeket a kísérleteket, de rávilágított egy nagyon fontos dologra, mert amikor a miniszterelnök arról beszél, hogy foglaljuk el Brüsszelt, akkor tulajdonképpen azt írja le, fogalmazza meg szimbolikusan, amit itt kijelentett, hogy erőt kell mögé az ön pragmatikus, a józanészen alapuló, de alapvetően nemzeti szinten szerveződő politikához létrehozni, amely képes megállítani ezt az őrületet, ami Brüsszelben zajlik. Ez szavazatokban mérik, és nyilván nem lehet azonnal, vagy feltétlenül egy lépésben megtenni. De beszélünk egy másik dologról is, pragmatikus lépésekre is szükség van. Ugye te a magyar új alaptörvény, illetve ahogy tetszik az új alkotmányosság egyik kulcsfigurája voltál vagy. Miért van szükség arra, hogy újra és újra igazítsunk egy kicsit ezen az alkotmányon? Annak fényében van szükség, hogy milyen irányban gyorsul föl egyébként ennek a bürokratikus politikai közegnek a kísérlete a teljes hatalomátvételre, vagy egyszerűen az élet gyorsult fel körülöttünk, ezek az elmúlt évben egymás követő válságok, a Covid, a gazdasági válság, az energiaválság, most a háború, a szankciópolitika által kikényszerített újabb és újabb szempontok hozzák ezt magukkal. Hát amikor 14-15 éve belekezdtünk és el is fogadtuk az új
alaptörvényünket, akkor hát természetesen azzal az igénnyel fogalmaztuk meg, hogy erre építhessük rá azt a rendszert, amely már a józanésznek az alapjaira épül. És arra is emlékezzünk, hogy 14-15 éve az ellendrukkerek, azok azt mondták, hogy ez az alkotmány nem fog megélni 2 évet. Most már jövőre már a 15. életévénél tartunk. Nagyon sok alkotmány egyszerűen nem is él meg ennyi időt, tehát az átlag életkora egy normális alkotmánynak nem ilyen. De ami az elmúlt 15 évet jelenti, abban valóban teljesen igazad van, hogy elképesztő változások történtek. Tehát a világra nem ismerünk rá, és még csak nem is kell akár 15 évre visszamenni, csak 1 évvel ezelőtti állapotokhoz képest is milyen óriási változások vannak. Kellett hozzá egy kiemelkedő politikus Amerikában, aki ezt végigvitte és megcsinálta, de nyugodtan visszamehetünk 2015-re, 2010-re, óriási változások történtek. Arról nem is beszélve, mert ezt is kárörömben szokták mondani, hogy a márványba vésett örökérvényű alkotmányt most már talán a 15. módosításnál tartunk. Hát a márványba vésett nagy híres amerikai alkotmány, amit a függetlenség után fogadtak el az amerikaiak, ott a legfontosabb elemeit ennek az alkotmánynak az utána következő évekbe illesztették bele. Például a Bill of Rights-ot, tehát a szabadságjogoknak a katalógusa, az később került bele, ezért hívják itt First Amendment, Second Amendmentnek, Fifth Amendmentnek ezeket a módosításokat. Ezek évekkel ezután születtek. Minden rendszert be kell valamilyen módon üzemelni, és a hibák először jönnek ki. Amikor egy mosógépet vesz az ember, akkor valószínű, hogy a hibák azok az első pár hónapban fognak kijönni, akkor kell ezeket kijavítani. Tehát egyrészt vadonatúj kérdések merültek fel. Például a külső határvédelemnek a kérdése, a migráció, ami 2011-ben, amikor az alaptörvényt csináltuk, nem volt ilyen jelentőségű, bár beletettük a szükséges biztosítékokat akkor is. De aztán utána módosítani kellett. Azután került bele az a szabály, hogy Magyarországra nem lehet betelepíteni idegen népességet. Vagy most, amikor a külső erőkkel szemben a elvatemültebb ideológiákkal szemben kell megvédeni a legbornírtabb őrültségekkel kell, és a egyértelmű dolgokat kell valamilyen formán megvédeni, tehát az alaptörvényben, mert azt mondják, hogy miért kell beletenni. Azért, mert az alaptörvény meg kell. Azért, mert megkérdőjelezték. Tehát nem azért, mert abban mindenki egyetért, hanem azért, mert bizonyos alapvető dolgokat, amelyek az emberiség évezredek óta vallott, azt most megkérdőjelezték, és nem csak megkérdőjelezték, hanem elindítottak ellene támadásokat is. Tehát az alaptörvény nem az egyetlen lesz, hát nézzük meg, mit csinálnak Lengyelországban, gond nélkül átlépik az alkotmányt. Tehát önmagában ez egy védvonal, ahogyan annak idején a határvédelem esetén is arról beszéltünk, hogy igen, megcsináljuk a kerítést, az egy fizikai védvonal, és megcsináljuk a jogi határvédelmet is, amely megfelelő jogszabályoknak a tömege, alkotmánymódosítás, ami ezt el tudja érni. Tehát ez egy eszköz, amit nem szabadna kihagyni ebből az eszköztárból, már csak azért sem, mert szimbolikus erejű, az üzenetet elküldi mindenhová, és hát az az igazság, hogy másolják is, hogy követik is. Amikor az elején támadtak bennünket, akkor sokszor mondta az ellenfél, hogy jó, hát nem kell ezekkel foglalkozni, mert úgysem a magyarok nem számítanak, önmagában nem. Csak hogy nem ez az, ami miatt mi ijesztőek vagyunk a világ nagyon sok baloldali gondolkodású embere számára, mert hogy kevesen vagyunk, hanem azért, mert a példánkat mások is követik. Olyanok, akik addig ültek a babérjaikon, vagy úgy érezték, hogy hát egy kicsit melegedik a víz, ismerjük a békának a hasonlatát, amit persze ezt talán soha nem végzett el senki, hogy beleültettek volna egy békát, és felforralják a vizet fokozatosan, de hogy fokozatosan emelkedik a víz, és nem veszik észre, hogy körülöttük minden megváltozik, és csak akkor ocsódnak föl, amikor már földbéka lesz belőlük. Akik így gondolkodtak, azok is fölérednek, hogy jobb egy kicsit előrébb gondolkodni, jobb a következő holnapi X vagy Twitter bejegyzésen túl is valamennyire előre látni, és e szerint kellene eljárni,
új módszereket kell követni, például kövessük a magyarokat. Egy utolsó kérdésként talán ezt így is fogalmaznám meg, hogy ahogy említettük itt Fukuyamát, aki dőrén azt állította, hogy a történelemnek vége van, és ez a liberálisnak nevezett demokrácia olyan tökéletesen működik. Korábban ugye ezt a kommunisták mondták, hogy már nincs szükség arra, hogy itt bármi újat találjanak ki. Ez talán reményt ad arra is, hogy amikor azzal az érvel találkozunk, hogy de az emberek már annyira belefásultak, és már annyira elvitte magával őket, főleg Nyugat-Európában az a gondolkodási rendszer, nem gondolati, hanem gondolkodási rendszer, vagy azok a mechanizmusok, amelyekből nem látnak ki, hogy a konzervativizmus mégiscsak ad egy lehetőséget arra, hogy felrázzuk az embereket. Ugye mi is beleöregszünk itt az elmúlt 15 évben, kormányzásba, politika csinálásba. A Szabad Európai Intézet igazgatójaként milyen célokkal folytatod, vagy kezdtél neki a munkának, és folytatod a munkádat, hogyan lehet ezt a társadalmi közeget felrázni, ébren tartani, és ráébreszteni arra, hogy soha nem késő felébredni, mindig van értelme újra és újra gondolni, és nem kényelmesedhetünk el annak a tudatában, hogy itt egyszer mindenkorra lefektetett rendszerek vannak, hiszen az élet, ahogy mutatja az elmúlt években is, olyan dolgokat fog produkálni nagy valószínűséggel a jövőben is egyébként, amelyek pont ellene hatnak ennek a hamis feltételezésnek. Igen, hát nem vagyok már politikus, tehát én a Szabad Európai Intézetnek a vezetőjeként igazából a gondolkodásommal bizonyos új, régi eszméknek a kidolgozásával tudom segíteni ezt a folyamatot. Tehát például a nemzetek alapjára épülő Európát, vagy a nemzetek kartájának a kidolgozását, a szuverenitás fogalmának a megerősítését, ezeket tudom én a politikusok számára valamifajta alapként adni arra, hogy aztán, hogyha ők megfelelő erőt tudnak maguk köré gyűjteni, ez nem lehet más, mint az embereknek a támogatása, és szerintem ezen az úton jól, még akár gyorsabban is haladunk, mint ahogyan valaha bármikor gondoltunk volna, ki gondolta volna, hogy a mostani európai választás után már az Európai Parlament egyik legnagyobb frakciójába fognak tömörülni a velünk hasonló gondolkodású, különböző nemzetiségű politikusok. Ki gondolta volna, hogy Donald Trump magyar mintát fog másolni, amikor bizonyos intézkedésekbe belekezd. Tehát én ezekkel a gondolatokkal tudom ezt segíteni. Például olyan eszmékkel, amit visszaköszönni látok Elon Musknak a tevékenységében, az Európai Uniót nullabázisú költségvetés alapján kellene újra gondolni, vagyis minden egyes funkcióját végignézni, megnézni, hogy van-e arra még szükség, van-e szükség arra, hogy európai szinten csináljuk, van-e arra szükség, hogy ezt európai adófizetők pénzéből csináljuk, vagy csinálják a nemzetállamok, csinálják az egyes emberek, hagyjuk rájuk, hogy ezeket a dolgokat csinálják. Szerintem jelen pillanatban a szellemi építkezésnek a fázisában vagyunk, és elkezdtük a politikai építkezést is, és aztán majd jön az erő is, mint ahogyan ez az erő Amerikában már meg is érkezett. Szájer Józsefnek köszönöm szépen, és sok erőt és sikert kívánok ehhez a munkához. Önöknek pedig köszönöm szépen, hogy a mai beszélgetést végighallgatták. Azt tudom ígérni, hogy hamarosan olyan ezen kontextus mentén folytatódó beszélgetésekkel folytatjuk, Orbán Balázsral, Szijjártó Péterrel és másokkal, ami megteremti a kontextusát, és segít megérteni, mi végre végezzük itt Magyarországon az elmúlt 15 évben a politikai tevékenységünket, és milyen céljaink vannak. Köszönöm szépen, hogy velünk voltak, hamarosan folytatjuk.